Mit tehetek én? Hiszen a földdel nem tudok kapcsolatot teremteni. Az űrhajón pedig a robot kezébe került. És most te is magamra hadsz. Néha olyan nehéz embernek lenni. Tudom, csak én segíthetek a bolygó börtönében, de zárva egy válasz. Sally annyira elfáradt, hogy amint leült egy kőpárkányra, azonnal elnyomta az álom. Azt álmodta, hogy a metálpókok hálójában vergődik a majom és a pónilovag. A diszonáns robot egy magaslatról nézi, és hahotázik. A pókok lassan szőtték, szorították az acélhálót. A két fogoly ekkor szinte egyszerre Sally felé fordult, és segítségért intett. A felderítő lány felsikoltott. Mindkettőjüknek pontosan olyan arca volt, mint a fiúnak, aki a robot fogságába esett. Igen. Hát persze. Csak ő lehetett. Hiszen a Manu is azt mondta, hogy csak a robot és a metálpókok élnek itt. Igen. Igen, ő az. Rettenetes. Emlékszem, azt mondta, hogy a diszonáns robot mindenki fölött uralkodik, hogy gyűlöli a dallamokat, és borzalmas hangjaival képes az emberi agyat is megzavarni, hogy kényszeríteni tud bármire. Meg kell találnom. Szembe kell szállnom ezzel a gonosz robottal. De úgy hallom már, jön is. Nyitott szemmel élek és csukott szemmel alszom. Csavargok a porban és hempergek a parton. Csukott szemmel élek és nyitott szemmel alszom. Az okosokat én is bolondnak tartom.
Hé! Hé! Hát te ki vagy? És mi a csodát szomorkodsz itt valamin, amin biztos, hogy nevetned kéne? Nevetnem? Hát nem ismersz meg. Dehogy nem megismerlek. Te vagy, aki itt ül és szomorkodik. Nem emlékszel. Én vagyok a földi bázis felderítője. Földi bázis. Ott is vannak bolondok? Ide figyelj, te nem vagy bolond. Te is a bázisról jöttél, és én vissza akarlak vinni a földre. Azt mondod a földre? Igen, de előbb le kell győznöm a diszonáns robotot. Csak azt tudnám, hogy hogyan küzdjek meg vele. Diszonáns robot? Ismerem. Én ismerem. Én tudom, hogy bolond vagyok, és én nem zavarom a robotot. Ezt a robotot csak a dallamok zavarják. Mit mondtál? A dallamok? Zavarják a dallamok? Igen, a szép zene, a kellemes hangok és a harmónia összezavarják. Attól tönkre megy, elromlik, kipurcad. Hát ez fantasztikus, hiszen akkor megvan a megoldás. Azt mondod, egész biztos, hogy tönkre megy? De én nem idegesítem. Így aztán félnem se kell tőle. Csak az a baj, hogy nagyon unatkozom ezen a bolygón. Figyelj csak! Tudsz titkot tartani? Titkot? Aha, titkot. Igen. Van nekem egy hegedűm. Nézd! Hegedűt? Akkor miért vannak rajta billentyűk? Mert ez egy billentyűs hegedű. Én így hívom. Nem zavarok vele senkit, csak félrevonulok ide, dúdolgatok meg, hegedülök magamnak, és az olyan jó. Figyelj! Szép, ugye? A hegedű? Az szép. Hát, ha tetszik, akkor még hegedülök neked. Tudod mi? Mi lenne, ha kölcsönkérném tőled egy kicsit? Mit? A hegedűdet. Nem! Na, kérlek. Miért? Te is tudsz hegedülni? Megpróbálnám. Na jó, nem bánom. Ha annyira akarod, tessék. Köszönöm. Most majd én játszom rajta. Figyelj!